Henry Baumarisnak hívnak. A látásom teljesen tönkrement, a színeket és tárgyakat is alig érzékeltem. Ausztráliában sok orvosnál, specialistánál jártam, akik azt mondták, hogy nincs molekuláris szintű megoldás erre a fajta sérülésre. I had the dry molecular degeneration, and there was no treatment that was available to me to repair the damage. Azt mondták, hogy lassan meg fogok vakulni. Ekkor döntöttem úgy, hogy beszélek barátaimmal és professzorokkal különböző egyetemeken, hogy van-e olyan testet érintő kutatás, ami segíthetne gyógyítani ezt a bizonyos betegséget. Majd 5 héten belül azt a választ kaptam, hogy igen, a Szentpétervári Egyetemen van ilyen jellegű kutatás és gyógymód is. Bob Baulen professzor a Melbourne-i Egyetemről azt mondta, hogy használjam az oroszok által kifejlesztett módszert, mert jobb eredményeket lehet elérni ezzel a kombinációval. Mikor az első kezelésem volt 2004. júliusában, egy héten belül, mikor visszamentem, a feleségemmel Lynnel egy hotelben tartózkodtunk. Egy reggel, mikor érkeztünk az utcán, azt mondtam a feleségemnek, Lynn, nézd azokat a szőkenőket. Erre ő azt mondta, hogy sokkal jobban látok, mint azelőtt. 4 nap leforgása alatt éreztem, hogy javul a látásom. Within 4 days, I found that the vision was changing. By the time I got back to Adelaide, which is like mikor visszatértem Adelaide-be, ami körülbelül 3 héttel később volt, már láttam dolgokat az úszómedence alján. Mondtam professzor dr. Elrisannak, hogy látom a lerakódott szemetet a medence alján, amit azelőtt nem láttam. 7 évnyi kezelésem volt, évente átlagosan 2,5 kezeléssel. Ez idő alatt a látásom fokozatosan javult. Jelenleg a profillátásom olyan, mint egy átlagos emberi. Jobb színfelismerő képességem van, mint azelőtt volt, és a látásom élessége tartósan megmaradt. Sokkal mozgékonyabb vagyok, mivel profillátásom sokkal jobb. Több dolgot tudok csinálni, például vezetem az autót egészen hazáig. Mikor öntöttem régen egy pohár vizet, mindig teli töltöttem, vagy megbecsültem, meddig lehet, mert nem láttam, meddig van pontosan. Most látom, így nem kell megbecsülnöm, hogy körülbelül meddig lehet megtöltve. Initially, when I looked at the watch prior to the treatment, I would see a part of the watch. I would not see the whole face. Évekkel ezelőtt nem láttam az órám számlapjának csak egy részét, még azt is elfelejtettem, hogy van egy másik számlapja is. Most látom az egészet tisztán. Dr. Bob Baulen azt ajánlotta, hogy ezt a bizonyos peptidet próbáljam ki, de legyek türelmes. Ha nem lettem volna türelmes, akkor mostanra nem látnék semmit sem. Because all I know is at the end of the day, if I had not commenced this treatment, by now I wouldn't see a soul on the planet.